Üdvözlet mindenkinek, ez az Andrew City Life szerdai szimulációk tartalma, ahol minden alkalommal egy gazdasági szimulációs, vagyis Tycoon játékkal fogunk játszani. Most teljesen új játékot kezdünk, abban az értelemben is, hogy új sorozatot, és abban az értelemben is, hogy maga a játék is vadonatúj, hiszen 2024. augusztus 26-án jelent meg, egyelőre még Early Access-ben. Ez az In Tycoon, ahol az lesz a feladatunk, hogy vendégfogadót építsünk, kicsit hasonlít a már korábban bemutatott és nagy sikerű Tavern Masterre, viszont itt sokkal könnyebb az építkezés, így úgy gondoltam, hogy érdemes lesz ezt a vadonatúj játékot bemutatni. Tartsatok velem, lássuk, milyen fogadót sikerül felépíteni. Szokásos módon új játékot kezdünk, és akkor adnék is gyorsan a kocsmának egy nevet. Igazából volt már nekünk egy sarki köptetőnk, úgyhogy nézzük meg, hogy hogyan működünk egy dülöngélő doorbézoló névvel. A tutorial igazából maradhat, nincsen komoly jelentősége, körülbelül 2 percig lesz velünk, utána meg már minden egyértelmű lesz ebben a játékban, tehát most ebben a szakaszában még nagyon könnyen kezelhető, és viszonylag kevés dologra kell figyelni, úgyhogy éppen ezért azt tervezem, hogy ez most egy rövidebb sorozat lesz, lehet, hogy csak egyetlen egy részt fogunk játszani, lehet, hogy 2, ez majd még kiderül, hogy milyen hosszú lesz maga a gameplay, és utána majd, hogyha fejlesztik ezt a játékot, már pedig ez szinte egészen biztos, hogy fejleszteni fogják, hiszen még Early Access-ben van, akkor majd belenézünk, hogy hogyan fejlődött, hogyan változott a játék, úgyhogy most ez egy ilyen sorozat lesz több részletben kínálva. És akkor én úgy gondolom, hogy hasonlítani fogom a korábbiakban bemutatott Tavern Masterhez, már csak azért is, mert hogy nagyon hasonló maga a kinézet is, de ez annyival több lesz, mint a Tavern Master, hogy itt jobban kell koncentrálni magának, a fogadónak az építésére, és kevésbé a kocsmai részre. Aztán majd meglátjuk, hogy ez hogyan valósul meg. Az első dolog tehát, hogy építsünk egy kocsma helyiséget. A Tavern Masterrel ellentétben nem úgy kell kijelölni a helyiségeket, hogy kattint és húz, hanem úgy, hogy lerakom az egész helyiséget, és akkor ide lehet bepakolni a különböző bútorokat. Jelen pillanatban annyi férőhely van, hogy 3 ember tud itt elférni, de ez majd változni fog. Itt a borravalót rögtön fölmarom, és a feladat az az, hogy vegyünk föl egy pincért is. Már itt is van, illetve ha már fogadó, akkor rögtön az elején már lehessen enni is. Ehhez azonban majd a 2. szintet kell elérni. Ahhoz pedig, hogy elérjük a 2. szintet, ahhoz pedig megfelelő számú vendégnek kell ide jönnie. Úgyhogy én akkor most még lerakok egy asztalt, legyünk minél többen, nyilván most még elég kevés típusú asztal van, de ez majd változni fog, ahogyan fejlesztik a játékot. A kellemes zenét gondolom halljátok alatta, tipikus kellemes kocsmai középkori zene, és akkor majd ez lesz a feladat, hogy kioldjuk a konyhát, amennyiben sikerül a 2. szintig eljutni. 2 mutatószám van, az egyik a pénzünk, a másik pedig a reputációnk, vagyis az elismertségünk. Pörgethetjük is szerintem fel, annyi, hogy még egy helyet lehet építeni, illetve lehet, hogy ezt most már áthelyezném, egy picit közelebb legyen a kocsmapulthoz. Az is nagyon jó lenne, hogyha hagynának itt nekünk borravalót, mert abból tudunk majd
meglenni, és az a játéknak a lényege, úgy tudunk szintet lépni, hogyha különböző tapasztalati pontokat gyűjtünk, amint összegyűlik a 18 tapasztalati pont, már lehet is építeni a konyhát. Hopp, itt egy kis csúnyaság, ezt föl kell törölni. Sikerült elérni a második szintet, úgyhogy építhetjük is a konyhát. Ezt célszerű viszonylag központi helyre tenni, és jöhetnek a következő elemek, következő bútorok, mint például az üst és a tálaló pult. Itt látjuk az első napnak a mérlegét, egyelőre veszteségesek vagyunk, de ez teljesen normális, és nyáron kezdtük el ezt a pályát, ami azt jelenti, hogy az ide látogatók 10%-kal gyorsabban fognak enni, 15%-kal gyorsabb lesz a személyzetnek a mozgása, és a pincének a lejárata tulajdonképpen, tehát ahogyan amortizálódik, csak így tudom értelmezni, az is 25%-kal fog megnövekedni, tehát 2 bónuszunk van és 1 máluszunk. És most akkor választanunk kell egy eseményt, hogy mit szeretnénk. Az első a fekete péntek, 20%-kal gyorsabb lesz a vendégeknek a mozgása, 26%-kal gyorsabban végeznek különböző akciókat, például úgy gondolom, hogy a borra való is ilyen akció, viszont alacsonyabb lesz az összesár 34%-kal. A második az azt jelenti, hogy 50%-kal magasabbak az árak, viszont 10%-kal lassítja a híres látogatóknak a megérkezése, az egyéb vendégeknek a mozgási sebességét. A harmadik pedig a Halloween, nyáron ez elég érdekes, ez azt jelenti, hogy 30%-kal többe fognak kerülni az ételek, 10%-kal türelmesebbek lesznek a vendégek, viszont 10%-kal lassulni fog az evési sebességük, ami azt jelenti, hogy ezáltal több időt fognak tölteni a kocsmában. Jelen pillanatban egyiket sem tudjuk választani, hogyha adnánk pénzt a reputációra, akkor lehetne ezért cserébe venni. Most nekem igazából, ami jó lenne, ez a Famous Guest, úgyhogy én ezt most hagyni fogom, úgy ahogyan van, majd következő alkalommal választunk eseményt is. Jobb egér gombbal lehet forgatni a különböző objektumokat. Ami mindenképpen kelleni fog nekünk, az egy szakács, olyan nagyon nagy választék nincsen, de onnantól kezdve, hogy megjön ez a megtermett ember, onnantól kezdve lehet ételt kapni a fogadóban. Például egy ilyen levest, és azt lehet mondani, hogy mondjuk akár egy Tavern Masterhez képest egészen tűrhetően van animálva ez a levesevés. Hát egy kicsikét mellé kanalaz a tányérnak, de tudjuk be annak, hogy előtte már ivott, és ezért kicsit nehezére esik megenni azt a levest. Inkább csak szürcsölgeti. Minden rendben egyelőre, és a pénzünk is úgy tűnik, hogy egyre több lesz. Most még csak levest lehet kapni, de a későbbiekben majd pitét, kenyeret, illetve malacot is fognak sütni. Ezt itt takarítsuk el, ezt a zöldséget. Ez nem a hányás, az majd a sárga lesz. Illetve lehet, hogy ez a hányás, a sárga meg valami más, ami sárga szokott lenni. Lerakhatunk némi dekorációt is, mondjuk elsőként egy tükröt ide. Ez növelni fogja a reputációt mindenképpen, de van itt a macifejtől kezdve elég sokfajta trófea. Illetve például egy ilyen fali növény is. Elérte a harmadik szintet, a dülöngélő dorbézoló, ezzel 2 darab
Tulajdonképpen development pointot kaptunk, 200 aranyat, illetve 2-vel több alkalmazottat lehet fölvenni. Egy nap van még a nyárból, és újabb dolgok váltak elérhetővé. Most azt gondolom, hogy mivel nekem pénzt kéne gyűjteni, ezért akkor próbáljuk meg ezt a királyi látogatást, amely minden árat 50%-kal meg fog emelni, de ezért cserébe 500 elismertségi pontot kell áldozni. Így ebből alig maradt, de nem baj, majd ezt vissza fogjuk szedni. Itt van az a szerkezet, amellyel mézsört lehet csapolni a nagy érdeműnek. Ide le is teszem, mind a 3 asztalt be tudjuk fogni, így mind a 3 asztalnál lehet mézsört rendelni. Sőt, igazából, hogyha nagyon akarnám, akkor még itt lehetne egy asztalt ide építeni. Nagyon jó ez, hogy ezek a vezetővonalak megjelennek. Ezt picit arrébb fogom tenni azért, hogy a másikhoz is hozzá lehessen férni, így akkor már nem annyira az ajtónak a szájában található ez az asztal. És itt lehet kioldani például a kenyérsütést, illetve a pitesütést, akkor süssünk először pitét. Bővítsük a szolgáltatásainkat. Na, itt ő már nem volt teljesen elégedett, de majd ránézek, hogy mi történt. Aki borravalót hagy, az nyilván viszont maximálisan elégedett. Előfordulhat viszont, hogy valakinek túlságosan sokat kell várni. Te veled mi történt? Még egyelőre nem mondja, hogy miért nem elégedett. Lehet, hogy ez is majd csak később fog bekerülni a játékba. Tehát ez tulajdonképpen nem para. Magát a királyt még nem láttuk, de a profitunkat megnyomta. Eléggé szépen. Annyira, hogy igazából még akkor építhetünk még egy helyiséget. Amivel viszont az a baj, hogy már nem feltétlenül tudjuk kiszolgálni ezzel a bárral, csak akkor, hogyha ezt felfejlesztjük, de nem tudom, hogy a rádiusz az vajon kiterjed-e. Ha nem, akkor viszont lehet ide tenni másik bárt. Mert az viszont igen fontos lenne, hogy ők is hozzájussanak a nedűhöz. Változni fog hamarosan az évszak a nyárias időszakról a viharos időszakra, ami azt jelenti, hogy viharban 30%-kal lassabban fognak mozogni a vásárlók, viszont minden egyes nedűnek az ára 17%-kal megnövekszik. A 4. szinthez pedig 60 darab tapasztalati pontot kell elérni. Maradt egy darab development pointunk, amellyel azonban nem tudunk mit kezdeni, majd a későbbiekben. Valószínűleg nem fog ártani még egy mancit fölvenni, és úgy tűnik, hogy őket is ki tudja szolgálni, csak kicsit tovább fog tartani a dolog. Kezdődjék a 4. nap a dülöngélő dorbézolóba. Itt szépen fegyelmezetten megálltak az alkalmazottak. Úgy tűnik, hogy ma esős napra számíthatunk, meglátjuk, hogy ez mennyire fogja befolyásolni a látogatottságot. És igen, 30%-kal lassabban mozognak a vendégek, illetve 17%-kal megnövekszik mindennek az ára. Ez egy érdekes, hogy miért egyébként az eső miatt, de ezt most engedjük el. Egyelőre mindenki békés és jó hangulatban van, és van még egy ilyen development pointom, amit el tudok költeni, de úgy láttam, hogy most mindegyiknek legalább 2 pont kéne, hogy ki tudjam fejleszteni. 60 tapasztalati pontnál pedig szintet lépünk. Na, a pénzeket azért nem hagyom ott.
egy enyhe profittal pedig már sikerült is lezárni ezt a napot. Most semmit nem tudok kioldani, pedig akár ez a fesztiválnapok jó lenne, ami kb. Mindennek az árát megemelni, beleértve a vendégeknek a türelmét is, de megemelni a fizetendő munkabéreket is. De szerintem ez lenne a legjobb egyébként, hogy mindenek 50%-kal megnövekedne az ára. Aranyért lehet cserébe ilyen reputációs pontokat vásárolni, de nagyjából felesbe számítják, úgyhogy egy keveset veszek, mondjuk így, aztán majd a későbbiekben, hogyha összegyűlik, akkor majd még lehet vásárolni. Ezt a kis sárgaságot itt tüntessük el, nem akarom tudni, hogy az mi lehet. Van zöld is, van sárga is, minden esetre nem annyira plastikus, mint amikor egyszer egy éttermi játékot azért dobtam vissza, mert konkrétan látszott a kula a WC-ben. Tehát nagyon jó lett volna, csak hát nagyon plastikus volt az ábrázolása a cuccnak. 4. szinten vagyunk, ezzel 2 új embert tudunk fölvenni, és 3 új development pointunk van, ami azért lesz jó, mert innentől kezdve válunk igazából fogadóvá, tehát innentől kezdve lehet hálószobákat építeni, és szerintem ezt ide mögé építeném meg. A szépség hibája az az, hogy még kelleni fog nekünk egy ágy, amit majd csak akkor fogok tudni megépíteni, ha lesz elég pénzem. Nem itt a fejlődési táblán lehet kioldani az egyes fejlesztéseket, hanem itt. Mondjuk bővítsük a szolgáltatásunkat, ugye első körben, és tudjunk kenyeret is sütni. Biztos nem fog ártani, csak ezt ide nem fogom tudni lerakni, de mindjárt megoldjuk, hogyha arrébb pakolom a tálalót, akkor valószínűleg el fog férni. És jobb egérgombbal kell forgatni, ezt mindig elfelejtem. Már egészen szépen hagynak itt borravalókat. Akkor ezt a 175-öt kéne összeszedni, hogy tudjak ágyat építeni. Mondjuk most le fogja vonni a fenntartási költségeket. Semmit nem kérünk most jelen pillanatban. Mert ami jó lenne, az ez, de ez meg túlságosan sokba kerül. Jöjjön össze az ágyhoz szükséges pénz, és akkor már itt lehet is alucikálni. Lehet nem ártana még egy mancit fölvenni, el fog az itt férni. Valószínű, hogy egyébként az okozza az elégedetlenséget, hogy nem elég gyorsan sikerült őket kiszolgálni. Itt már eszi a kenyeret. Közben persze takarítok. Takarítót nem lehet fölvenni, de majd lehet, csak még nem most. Ez majd még egy későbbi szinten válik elérhetővé. Addig marad az, hogy magunk csináljuk meg ezt a dolgot. Jó, lerakjam az ágyat. És akkor innentől kezdve, aki akar, az tud aludni is itt. Vagy azok a kocsma töltelékek, akik túlságosan sokat isznak, na de már itt durmol is, és elég jó borravalót hagyott itt, úgyhogy valószínűleg, hogy ez lesz majd a jövőbeni sikereknek a titka, hogy minél több ilyen hálószobát építsünk. Szerintem majd valahogy úgy fogom kialakítani, hogy így sorba, és akkor valahol folyosót is lehet majd csinálni. Következő, egy nagyobb mértékű hőhullámra számítunk, gyakorlatilag
ez minden szempontból rossz, mert hogy lassabban fognak mozogni a vendégek, lassabban fognak mozogni az alkalmazottak, annyi, hogy a fürdőszobának az árát azt növelni fogja. Igazából megint nem tudok semmit kioldani, de ez majd változni fog idővel. 6. szint kell ahhoz, hogy a mosdó is elérhetővé váljon. Azt még nem tudom, hogy fürdőszoba, vagy csak szimplán egy WC, de valószínűleg, mivel már alszanak is itt, ezért a fürdőszoba lesz az. És akkor ez a tavern lesz a szimpla folyosó, ide mellé meg majd jöhetnek a további szobák. Ezt akár meg is lehetett volna fordítani, nem baj, most már így marad. Viszont biztos, hogy kellene még nekünk majd egy pár asztal, hogy többen jöjjenek ide. Sokkal egyszerűbb ebből a szempontból az egész, mint a Tavern Master, mert nem kell egyenként lerakni az asztalokat és a székeket, hanem van egy ilyen komplett set. Veled mi történt? Konkrétan elaludt a kocsmában. Hát van az úgy. Nem, az volt a baja, hogy túl sokat várt az ételre. Ez nem jó, akkor viszont föl kell venni még egy szakácsot, mert se nincsen. Mert itt lassan dolgoztok, gyerekek. Ahogyan a mondás tartja, ne csak együnk, ígyunk is. Most éppen keményen deficitbe vagyunk, úgyhogy akkor most először ezt kéne kinőni, és utána lehet majd tovább terjeszkedni. Egyébként biztos ide is el fognak majd még férni asztalok, meg székek. Szerintem a 3 darab manci az elég lesz, illetve van 2 szakácsunk is. Ezekkel a pontokkal lehet fejleszteni, tehát például mondjuk, hogy kevesebb pénzbe kerüljön, gyorsabban mozogjon, illetve gyorsabban főzzön. Akkor legyen ez, hogy gyorsabban főzzön. Ezt még egyelőre nem tapasztaltam ki, de úgy látom, hogy ketten is tudnak egy konyhában tevékenykedni. Lehet, hogy majd itt bővítjük ki mellette a konyhát, az a legegyszerűbb. Nem is mindig van mit csinálnia a másiknak, de legalább így nem az van, hogy túlságosan sokat várnak a kajára. Egyelőre még nem lehet olyan profin irányítani az alkalmazottakat, hogy ki mit csináljon, mint a Tavern Masterbe, de ez szerintem majd változni fog. Föl lehetne fejleszteni ezt az ágyat, azáltal magasabb díjat kérhetnék érte, közben 5. szint, 4 új development point, ezt pedig akkor felhasználjuk erre a hosszú asztalra. És a hosszú asztalt azt valahova le is fogom tenni, szerintem ide, de akkor ezt rakjuk valamerre arrébb. Ez nekem tetszik, ez a vagyonos patrónusok, illetve vagyonos támogatók 150 reputációs pontba kerül, 10%-kal nagyobb esély, hogy borravalót adnak, és 33%-kal meg is növekszik a borravalónak az összege. Akkor ez mehet, ezt pedig akkor átteszem ide, és ide pedig mindjárt jöhet egy hosszú asztal, amint bejöttek, illetve amint meg lesz a szükséges pénz, de lehet, hogy a borravalókból is simán össze tudom szedni, hát majdnem. Ha pedig leteszem végre a hosszú asztalt, akkor már nem lesz azzal a probléma, hogy nem tudtok mit csinálni, fiúk, lányok. Ez 6 személyes.
és lehet, hogy majd 2 ilyet is le fogok tudni pakolni, ami szerintem hasznos lehet, hogyha majd ide is beteszünk egy ilyen hosszú asztalt, így már akkor egyre többen lesznek. Igazából ebből a szempontból egyszerű a vendégeket garnírozni, mert ha azt látjuk, hogy túlságosan sokat várnak, akkor kell berakni egy hosszú asztalt. Ezt most nem feltétlen jól raktam be, hát mondjuk így akkor 5 fős lesz a 4 fős helyett, de nem baj, ezzel lehet segíteni, mert ha kibővítjük, akkor már oda is kerül a 6. szék. Egyre több az ilyen sárgaság, most már föl kéne venni egy takarítót. Szerintem az 6. szinten lehet, de mindjárt ránézek erre a progression fára, hogy mi a helyzet. Itt már 5. szinten lehetne olyat csinálni, hogy malacot, illetve pulykát süssenek. Ez nagyon jó, féle. Én is most kaptam nagyanyámtól, ő meg kapta vidékről egy egész kakas mellett, hozzá 2 kakas szárnyal, hatalmas nagy, úgyhogy most éppen még készítem ezt a videót, de utána szerintem nekiállok életemben először a kakasmell tűzdelésének és sütésének. Ez mondjuk jó lehet, más nem is nagyon tudunk kioldani. Növeljük meg a piáknak az árát, illetve hát ezzel azt kockáztatjuk, hogy 20%-kal gyorsabban fognak elaludni. De nem baj, amint lesz elég pénzünk, akkor veszek egy második ágyat is. Na és milyen kis aranyos karácsonyi díszek lettek. Ebben a játékban egyébként szerintem nagyon sok potenciál van. Már így egy félórányi játék után is azt tudom mondani. Tehát tök hangulatos, jól kezelhető, ez nagyon fontos szerintem a gazdasági szimulációs játékoknál, és hát szépen ki vannak dolgozva ezek az emberek, még változatosak is, bár mondjuk itt ez a 2 bátyja, mintha testvérek lennének, kb. Ugyanúgy néznek ki, csak az egyik már megkapta a piáját, a másiknál meg még ez várat magára. Na, várjunk, itt a tükröt azt arrébb passzintom. Igen, nem engeded? Ide? Jó, akkor itt bámuljátok magatokat, gyerekek. Egyszer, kétszer. Begyűjtök minden pénzt. Igen, valamivel tényleg magasabb a díjazás. Most nem is koszoltak egyelőre. Ha fölveszek még egy bartendert, akkor mi történik? Akkor gyorsabban fogják csapolni ezeket. Itt van Félix, de valószínűleg, hogy akkor neki egy új bár kell, ahol kifejtheti a tevékenységét. Steam Achievement kioldva, csak ez mondjuk nagyon drága, 250 pénzecske. Jó, nem baj, mindjárt letesszük oda. Eredetileg mondjuk oda a konyhát terveztem, de akkor majd a konyhát valahova máshova. Elvileg ez ki kell, hogy szolgálja egy ideig, még a jó népet, mert főzünk levest, sütünk pitét és kenyeret is. Ez a pitesütés, ez valószínűleg a korabeli pizzának felel meg, bár a pizzát azt tényleg Olaszországban találták fel, és hogy már az ókori Rómában is ismerték, csak akkor még a maradékokból összerakott történet volt ez, pontosabban ami megmaradt, azt rátették egy ilyen kenyér lángosra, és akkor úgy sütötték ezt készre, és már a sajtnak az elődjét is ismerték. Most arra gyúrunk, hogy összegyűjjön ez a 250, mert ez itt viszont tényleg napozik, tehát akkor ez azt jelenti, hogy neki tényleg 2 fog kelleni, 2. Ez viszont azt jelenti, hogy tényleg akkor
2 ilyen bárpult fog kelleni. Most meg vagyunk. Itt ez teljesen jó is lesz. Esetleg el lehet forgatni, hogyha nagyon-nagyon akarom. Így jobb. És akkor innentől kezdve ezeket itt ki tudják szolgálni, akkor viszont ez azt jelenti, hogy majd errefele kell terjeszkedni. Egyébként most még így Early Access-ben nagyon olcsón beszerezhető a játék. Hát relatív persze, hogy mi az, ami nagyon olcsónak számít, de mondjuk azt, hogy a mai árak mellett, amikor így elszálltak a videójáték árak, akkor a 10 euró, illetve utána 15 euró az még elég jó ajánlatnak számít. Egyébként szerintem ezért érdemes Early Access-ben megvenni dolgokat, mert utána ilyen másfélszeres, kétszeres lesz az árazás úgyis. De hát persze ez mindig attól függ, hogy bízunk-e az adott játékban, mert azért van olyan, aminek a fejlesztése menet közben elakad, vagy nem is fejlesztik tovább, véletlenül vagy szándékosan, és azért nem érdemes akkor pénzt áldozni, de most úgy érzem, hogy ennél a játéknál megéri a befektetés, mert ez a későbbiekben majd még jobb lesz. És hát már most is egy teljesen játszható kis game. Immár akkor 2 csapos dolgozik a mi kis kocsmánkba, vendégfogadónkba, és következő lépés majd még egy ágy lesz. Illetve megnézem, hogy még mit lehetne. Jó, növeljük meg annak az esélyét, hogy bóravalót kapjon Hazel. Ez is elég hasonló az alkalmazottak fejlesztése, mint a Tavern Masterbe, de ezt én úgy érzem, hogy könnyebben lehet kezelni. Újabb Steve Achievement, 100 alkalommal sikerült bóravalót begyűjteni. Most már 102. És 500 alkalommal szolgáltuk ki a vendégeket. Hát jó lenne, ha nem csak Steve Achievement, hanem némi pénz is járna vele, de hát ne legyünk tehetetlenek. Most számomra az volt az érdekes, hogy hiába van itt ez a bedroom, de most éppen lefeküdt valaki, de olyan nagyon nem volt kihasználtsága. Hát jó, vegyünk még egy ágyat. Azon már nem múlik. Az Eriknek meg szüksége van helyre, hogy letegye az ételt. Akkor az azt jelenti, hogy esetleg még egy counter top az jöhetne. Elvileg ide fér. Csak nem fogják egymást így gátolni. Ha ezt megfordítom, akkor talán nem. Közben itt jó sok borravalót ott hagytak. Na most már egészen szépen alakul a profitunk. Egy nap és évszakot váltunk. Semmi olyat nem látok, ami most nekünk jó lenne. Úgyhogy akkor ezzel mehetünk is tovább. És használják mind a 2 tálalót, úgy látom. Nekik inkább az a bajuk, hogy mondjuk ha egyszerre mind a 2 szeretne pitét sütni, akkor nem tud. Mert hogy csak egy pitesütőnk van. 6. szintet érte el a dülöngélő dorbézoló, 4-jel növekszik a felvehető alkalmazottak száma, illetve 5 elkölthető development pointot is kapunk. Tuti nem így hívják, hogy development point, de mivel a City Skylines 2-be ezt szoktam meg, ezért most én így fogom nevezni. Viszont egészen szép borravalókat hagynak, és most már akkor építhető fürdőszoba is, ami nagyon jó, mondjuk nem erre kellett volna lerakni az ajtót, mindegy, ezen majd még dolgozunk, és takarító miért nem vehető még föl? Ez jó lenne, de lehet, hogy még nincsenek is takarítók a játékban, kérdőjel. Könnyen elképzelhető, hogy még nem rakták bele, hiszen ez még csak Early Access, de majd meglátjuk. Jöhet a Dézsa.
És akkor ehhez viszont kelleni fog olyan emberke, aki ezt karban tartja. Aki ráadásul baromi drága is. Ami viszont azt jelenti, hogy akkor itt a fogadó részt kéne majd bővíteni. Illetve, mivel itt van a kocsmapult, ezért akkor a többit is fogom bővíteni, amint a pénzem engedi. Megváltozott megint az évszak, jönnek a novemberi esőzések, 15%-kal drágábbak az ételek, 15%-kal drágábbak az italok, 10%-kal drágábbak az ételek, 30%-kal kevesebbe kerül mindenfajta konyhai felszerelés, viszont 60%-kal megnövekszenek a munkabérek. Aj. Kéne nekem valami olyan, amivel le lehet ezt nyesegetni. Jó, maradjunk egyelőre ennél, és akkor több pénzt fogunk kapni a borravalókból. Na, akkor viszont, ha ennyivel megnövekednek a munkabérek, ennyivel többet kell nektek fizetni, akkor ezért ki foglak titeket dolgoztatni. Abba biztos lehettek. És már 15 napja létezik a mi kocsmánk. A dülöngélő dorbézoló. Ezt át is lehet rakni ide, és akkor itt viszont ki tudom bővíteni a konyhát. Csak még egyelőre pont semmire nincsen elég pénzem, de ez a 60%-os bérnövekedés, ez eléggé brutál, tehát erre akkor spórolni kell. Kivéve persze, hogyha ezeket ki tudjuk oldani, hogy mindenkinek egy kicsit kevesebb legyen a bére, illetve növelem akkor még azt is, hogy adjanak neked több borravalót, az úgyis az enyém. Lehet turbózni a hálószobákat, mondjuk ilyen kis asztalkával. Lehet egyébként túl korán kezdtem el ezeket építeni. Mindjárt meglátjuk mennyi az annyi, mert most már nap végén vagyunk. Hát igen. 426 volt a fenntartási költség. Ez kell nekünk, igen, ez az adócsökkentés, mert akkor 30%-kal kevesebb lesz az összes munkabér. Hát gondolom itt bruttóról meg nettóról beszélünk, és akkor kevesebb lesz a focó. Ami ebben a korban még nem gondolom, hogy volt, de mondjuk, hogy kevesebb lesz a szociális hozzájárulási adó. Itt is van egy Varga Misi, aki ezt lecsökkenti. Na, beugrott a bátyja a vízbe. Nagy rezignáltan megfürdik. Na hát, gyorsan föl is öltözött. Igen. Ja, és akkor most jön ez a kis alkalmazott, és szépen kisúrolja neki a dézsáját. De jó pofa. Egyébként én még soha nem fürödtem egy ilyen dézsába, de lehet egyszer kipróbálnám, hogy milyen. Aztán lehet, hogy az csak egyszer lenne, aztán azt mondanám, hogy soha többet. Most gyűjtsétek a pénzt. Nem is költök semmire. Amit esetleg viszont lehet, hogy azt mondtam, hogy kibővíteném a konyhát. Aha, akkor ezt így lehet, ilyen egyszerűen. Gyakorlatilag csak ráhúzom. Ez nem egy nagy történet, így. De ez jó, hogy ez is ilyen rugalmas. Aztán majd fokozatosan. Csak egyelőre megcsináltam a helyét, hogy ne építsem el. És lehet, hogy akkor ezt a tálalót át lehet rakni ide, mert elég csúnyán nézett ki ott egymás mellett. 120 profitunk volt, 349 volt a költségünk, 469 a bevételünk, 33-an elégedettek, 30-an közepesen, 2 viszont nem. Egy nap és változik megint az évszak, most nem oldunk ki semmit.
hanem majd csak ide még egy hosszú asztalt beteszek. Na, ez már azért elég jó, hogy majdnem 16 pénzt fizettek azért, hogy itt töltsék az éjszakát. Jöhet még egy hosszú asztal. Egyébként én arra számítottam, hogy ezek a hosszú asztalok még hosszabbak, tudom én, ilyen 10 vagy 12 fős, de hát a Tavern Masterből indulok ki, és azért ez nem teljesen olyan, mint a Tavern Master, de az látszik, hogy sokat tanult tőle. Én úgy látom, hogy ez itt eléggé útban van, úgyhogy pakoljuk át ide. És ez pedig ki a fürdő kisúrolásáért feláll. Hát ez is olyan, mint az Espresso Tycoon, hogy itt is csak a szép emberek vannak. Még egy sörpocakot sem láttam, kivéve talán a csaposoknál, de nem, az is inkább az atletikus forma. Takarítás az már egyre idegesítőbb, méreteket ölt, enyhe profit. Vége ennek a 60%-os bérnövekedésnek következik a hóesésnek az időszaka. 20%-kal növekszik meg a borravalónak az esélye, 66%-kal a borravalónak a mértéke, 25%-kal kevésbé fog elhasználódni a pince, ami még nincsen, viszont 66%-kal megnövekszik a pincéreknek is a bére. Itt most nem látok jót, úgyhogy akkor ez azt fogja jelenteni, hogy továbbra is nagyon oda kell figyelni a pénzügyekre, mert a munkabérnek a legnagyobb részét így összesen ez a 3 vagy 4 pincér teszi ki. 3 pincérünk van, igen. 3 pincér, 2 szakács, 2 csapos és egy, aki a fürdő tisztaságáért felel. Hát az nagyon jó pénzt kap, azért, hogy néha kisúrolja a dézsát. Ez a morgás azt jelentette, hogy valaki valamivel nem volt elégedett. De azért hagyják itt a borravalókat. De biztos, hogy föl kell venni még egyet. Illetve akik vannak, azokat is fejleszteni kell. Mondjuk, hogy gyorsabban mozogjon. Az sosem árt. Nem látom egyelőre, hogy még melyik szinten lehetne takarítót fölvenni. Viszont itt vagyunk a 7. szinten. 4 új alkalmazott vehető föl, és 6 új development point. Ki lehetne oldani a tűzhelyet, de most szerintem kezdjünk el malacot sütni. És akkor ez nem szabad tűzön megy, hanem itt a benti részen. Ez pont jó lenne, és pont egyetlen egy pont hiányozna ahhoz, hogy ezt meg tudjam oldani. Nem baj, akkor majd legközelebb azt mondja, hogy ha 4 napig még így maradunk, akkor csődbe megyünk, de nem fogunk csődbe menni, mert ott szépen felszívjuk magunkat. Remélhetőleg a sült malacok is fognak majd jelenteni még pénzt. Félixnek pedig kevesebb bért szeretnék. Eirik már el is kezdte tűzdelni a malacot. Na igen, nekem is ez kell majd a kakas mellel, ez a fokhagymával és füstölt szalonnával megtűzdelni. De gondolom a malacot szalonnával már nem tűzdelik, mert az már szalonnán az elég durva lenne, bár hát ugye azért itt minden elképzelhető, ugye ez sokak számára, hogy kirántjuk a zsírt, ami a rántott sajtot jelenti, ez olyan furcsa, de hát a rántott sajt az egy nagyon finom dolog, viszont a sajt maga is egy zsíros dolog, tehát gyakorlatilag ez úgy néz ki, mintha
zsírt rántanánk ki. Begyűjtöm a borravalókat, most már pozitívba vagyunk. Az előző nap volt a kiadásunk 561, de abból 250 volt az, amit vásárlásra költöttünk el, tehát akkor 258 volt összesen a munkabér. Ezt kéne akkor kitermelni, és elkezdtek elégedetlenebbek lenni. Ez nem jó. Az nem tetszik nekik, hogy túl sokat kell várni az ebédre. Illetve szerintem pár dekorációval is föl lehetne ezt dobni. Valószínűleg, hogy mindenképpen kelleni fog még egy alkalmazott. Még egy szakács nem hiszem, bár akár el is képzelhető. Meglátjuk, hogyan alakul ez a dolog. Na nézzük akkor ezt. Hát most pont nem jókat adott föl. Hát még 33%-kal mindenkinek megnöveljük a bérét. Nem. Meg szerintem hiába növekednének meg az ételek és az italok árai is, nem annyira elégedettek velünk most a vendégek, és ezen szerintem úgy fogunk tudni csak segíteni, hogyha még egy szakácsot fölveszünk. Jó, most viszont már nagyobb a boldogság, 82%, az már nem olyan rossz. Akkor ez volt a kulcsa, hogy még egy mancit föl kellett venni. De kibővíteném a konyhát is szerintem. Csak az a baj ezzel a nagy üsttel, hogy alig fér ide. Azt fogom megnézni, hogy mit esznek a leggyakrabban. Én egyébként úgy láttam, hogy mintha a kenyér menne nagyon. És itt beforgatom. És innentől kezdve már tudtok dolgozni. Több szakmányban is. Ezeken. Immáron 1000 embert szolgáltunk ki összesen. És még pár dekorációt azért letennék, hogy jobb legyen a kedvük. Úgy tűnik, hogy nap végére már elfogy a lelkesedés a vendégek részéről, de valóban ez a kenyérféleség megy a legjobban. Az meg külön szép, hogy villával eszi a kenyeret. A hóvihar után a hulló levelek időszaka, ami azt jelenti, hogy az alkalmazottaknak 26%-kal, ami azt jelenti, hogy a vendégek cselekvése 26%-kal lassabb lesz, viszont 66%-kal megnövekednek a borravalók, 10%-kal az étel és 15%-kal az ital árak, és ezt még tudjuk fokozni, hogyha csinálunk egy ilyen adó csökkentést, ami ránk is fér, mert hogy azt jelezte ki a játék, hogy 2 nap és csődbe megyünk, úgyhogy most már nem szabadna negatívba zárni a napot. Akkor én most hagyom is, hogy bepörögjenek a pénzek. A 8-as szinttől még messze vagyunk, mert 450 embert kéne kiszolgálni, és ebből most tartunk 174-nél. Nem mindenki van osztatlan lelkesedéssel a kocsma iránt, sőt, van, aki el is ment. És itt látható, hogy napon belül hol tartunk. Most nem akarok egyetlen egy petákot sem költeni, meg kerüljük már azt, hogy csődbe megyünk. Még hogyha ez azzal is jár, hogy kevésbé lesznek elégedettek velem. Mindent föl lehetne itt fejleszteni, csak drága. Na de majd. Most vége a napnak, és egyelőre nem akarok semmit, mert ez így jó. Majd, hogyha lesz jobb ajánlat, akkor. Egy új pincérnő viszont jöhet.
18 alkalmazottat lehetne felvenni, és 10-et vettem föl eddig. Teljesen változó ez, hogy mikor használják a fogadószobákat, de jöhet még egy, és akkor itt lehet látni, hogy mennyi munkabért kell kifizetnünk, na annyit kell összesen kitermelni, hogy ne zárjunk a nap végére negatívba. Azt mondja, hogy kéne ide egy housekeeper, de azt miért nem tudok fölvenni? Ez még egyelőre kérdéses. Szépen teljesítettünk a mai nap is. Jött egy királyi látogatás. Mindenek az ára megnövekszik 50%-kal. Ennek nem fognak örülni, de hát le van ejtve. Bár én azt gondolom, hogy akkor ez azt jelenti, hogy mindenért hajlandóak is 50%-kal többet fizetni, hogy láthassák a királyt. Na ez... Itt valószínűleg malac sültet, falatozik. Éppen. Föl is lehetne fejleszteni. Jó, fejlesszük. Ezáltal kényelmesebb lesz az ágyikó. Többet hajlandóak majd érte fizetni. És akkor szerintem ma az a cél, hogy eljussunk a 8. szintig. Megint mekkorát perecelt ez a Lilia. Nem tudom, hogy miért. De hát nyilván ez előfordul. Lehet, hogy elcsúszott valamin. Aztán még itt a végén munkahelyi baleset lesz. Ó, most nagyon szépen állunk anyagilag. Ez annyira tetszik, hogy akkor ide egy hosszú asztal jöhet is. És még úgy, hogy 666-ot kellett kifizetni, nyilván ugye ebben benne vannak a fejlesztések is, úgyis 200-zal pozitívba zártuk a napot. Ennyit tesz egy királyi látogatás. Összesen már több mint 10 000 aranyat sikerült összegyűjteni, és még itt is hagytak nekünk pénzt, hát nem túl sokat, de legalább valamit. Most így a reputációs pontjaink fogytak el, a pénzünk viszont szárnyalni fog. Már sör is van, bor is van, föl is fejlesztem én ezt 2. szintűre, ezt a bárpultot. És ezzel elértük a 8. szintet, amely 4 újabb alkalmazottat és 7 újabb development pointot jelent. Akkor én ezzel megköszönöm a szíves figyelmeteket, ez lett volna az In Tycoon fogadóépítő játék bemutatásának az első része, jövő szerdán pedig várlak titeket egy második fordulóra. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, sziasztok!